Az IMF legfrissebb álláspontja szerint a görög gazdaság helyzete lesújtó. A lakosság fele egyáltalán nem fizet személyi jövedelemadót, a nyugdíjak pedig a GDP több mint 10%-át elveszik, ami négyszer több, mint az eurozóna átlaga. Az IMF kitér arra is, hogy a banki hitelek 45%-a problémás vagy bedőlt, az adóhátralékok pedig a GDP 70%-ára rúgnak. A fentiek miatt nem indult be a hitelezés, nagyon kevés a beruházás, és nem látszik a növekedési fordulat. Ugyanakkor azt is elemzik, hogy még ha szélesebb tömegeket be is vonnának az SZIA adózásba, valamint az adóbehajtás hatékonyságát növelnék, és emellett kitisztítanák a bedőlt hiteleket, továbbá a közszférát átalakítanák, a bürokráciát és a korrupciót csökkentenék, akkor se lenne esélyük kimászni a válságból adósság elengedés nélkül. Jelenleg a GDP 180%-át teszi ki az államadósság, külföld felé az összes tartozás ennél sokkal nagyobb, a GDP 245%-a. A valutalap szerint az adósság leírás azért elkerülhetetlen, mert a görög államkötvények kamata magas, a gazdasági fejlődés pedig gyakorlatilag nulla, az adósság tehát automatikusan nő, a hitelspirálban vergődő ország egy idő múlva fizetésképtelen lesz. Az IMF számításai szerint alapesetben 2060-ra megközelíti a 300%-ot az államadóság GDP-hez viszonyított aránya. Christine Lagarde-ék szerint jelentős adósságkönnyítéssel meg lehetne oldani a problémát. Ehhez azonban az Európai Stabilitási Alappal le kellene ülni tárgyalni, és legalább az államkötvények esetében el kellene engedni a kamatokat, vagy kamatplafont bevezetni. A külföld felé fennálló banki tartozások esetében is a kamatok elengedése lehetne a megoldás az IMF szerint, amely még ezeket a számokat is úgy kalkulálta, hogy alapesetnek vette az összes ajánlásuk betartását. A valutaalap szerint elengedhetetlen, hogy a harmadik mentőcsomagot finanszírozó euróvezeti tagok megállapodjanak abban, hogy kevésbé szigorú gazdasági program végrehajtását várják el Athéntól, és ne kérjenek 3,5%-os államháztartási szuficitet, mert ennek a kitermelése blokkolja a növekedést.